Ferenc a tinege cipője. Vége van a nyárnak, hűvös szelek járnak. Nagy bánata van a cinege madárnak. Szeretne elmenni, ő is útra kelni, de cipőt az árba sehol se tud venni. Kapkod fűhöz, fához, szalad a vargához. Fűzfahegyen lakó, varjú varga párhoz. Azt mondja a varga, nem érő most arra, mert ő most a csizmát nagy uraknak varja. Darunak, gólyának, a bölömbikának. Kár, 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 nem ilyen a kárki fiának. Daru is, gólya is, a bölömbika is. Útra kelt azóta a búbos banka is. Csak a cinegének szomorú az ének, nincsen cipőcskéje, máig se szegénynek. Keresi, kutatja, repül gajról gajra, kis cipőt, egyre csak azt hajtja.